Na, sziasztok! Parancsolom, szeretnék a újabb videóba. Ez a folytatása, és akkor ugráljunk, mert ez Sky PvP, és akkor gyűjtsük össze a gyémánt szettet. Menjünk a csizmához. Nem. Menjünk a csizmához. Na akkor... Basszus, na nem baj. Az a baj, hogy nem, az a jó, hogy megmaradt a gyémánt karram, vagy a vas. Na, jaj, meghaltam. Nem is baj, van gyémánt karból elég sok, úgyhogy gyűjtsünk tovább cuccokat. Így lesz, oké. Meghaltam már megint. Hát akkor vegyünk még egy gyémánt karrat, inkább egy vasot, ha nem akarom nagyon pazarolni, úgyhogy siessünk. Oké, jókat tudtuk. Nyuszi hopp, mest. Na hát, epic közben hát elég rosszul jártunk. Nem erre jövünk, inkább egy jobbért, mert az könnyebb volt, kettő az, hogy leestem. Már siessünk, már megint leestem. Ilyet. Ne jeszteges. Akkor... Jaj. De király vagyok. Pont a fejemre esett a gyémánt, hogy arany. Nem tudom, mire rám esett. Hogy vagyok együtt? Hogy vagyok neki együtt, és hogy vagyok? Hát nem tudom, de is érdekel. Inkább futok. Jaj. Inkább igen futok, az lenne a legjobb. Azt. Jaj. Gyere, menjünk vele tetejére. Lesz jó cucc. Gombó. Na akkor. Na, gyerünk. A hegyre fölfele. Na akkor hát. És megült meg, basszus. Hagyjon meg. Az. De. És még belém is izél. Aj már. Na akkor siess. Arany, azaz. És leestem. Azaz. Gyere. Na, siess. Karosít. Na akkor, az a, mivel nyögtem, az a ugrást kezemre esett, azért mondtam.
Jaj. Szuhamir László. Úgy. Ura, egy kicsit a út. Hát akkor... Jaj, még mindig nincsen full set, ez a baj. Á, és leesek erre, leesek. Aj, de örülök neki. És uram Istenem, én még jobban leesek. Leestem a fáról, azután az egész világon. Nem sokszor történik ilyen emberre. Főleg velem. Basszus, már menő vagyok azt. Na akkor. Mennyi cucc gombó. Ezek szorok. Ezek vagyok. Ezek aztán jók. Napokota. Íróhoz nekem kellett volna. Na itt az gombót kidobod ez. Expedition. Nem szerezem. Csak ez kell. Csizma is ez az. Már csak a melvét kell, meg ilyenek. Jaj, de jó nekem. Na akkor kéne egy gyémántkard a biztonság esetére, ha véletlenül meghalnák. És belöknek, gyerek, belöknek, hogy halljak meg, á? Biztosan mondották, hogy gyerünk félsz tőle, hát sokkal jobb a szettel, miért? Miért ne féljek? Megengedtem én neked, hogy féljek. Nem tagadom. Gyémánsírszak ehhez a... Mi? Micsoda? Hogy haltam meg? Ilyenkor kizolnak a világból, de nem halok meg. Mi ez? És most vissza is kapom a megölést. Áj, de rossz. Jaj. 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 Eső. Vazső. Ez jó is lesz. Úgy érve ne keljenek. Téged. Na, megint a házból. Asszrap. Ez már nem asszrap. Ez inkább már nem élet. Ameddig ezek öldegeljék egymást, addig én pedig beszökök a várba, vagy mi ez? A vár, egy templom. Nekem aztán tökösen mindegy. Csak jó legyen.